Sziasztok! Megnézzük ismét, hogy mire számíthatunk a következő 48 órában. Onnantól kezdve, hogy rátalál ez a videó, onnantól kezdve indul a 48 óra, és ismét úgy, mint ahogy szoktunk, van az 1-es csoport és a 2-es csoport, és fogjunk is hozzá, lássuk, hogy mit mutatnak a lapok az 1-es csoportot választók számára. Ha még nem sikerült a választás, akkor kérlek állíts meg a videót, és akkor utána folytasd, hogyha eldöntötted. Jó, tehát mire számíthatnak az 1-es csoportot választók? Mi történik a következő 48 órában velük? Mi az, amire számíthatnak? Lássuk, mit tudhatunk meg a lapokból. Kijött a kudarc, mint a korongok hetese, az erénylapja, a botok 3-asa, a kardok királynője, nagy arkánonként a halál, és a botok 8-asának a gyorsaság lapja. Ezek alapján egy nagyon érdekes helyzet rajzolódik ki előttem, és egy nagyon érdekes információ, ugyanis úgy tűnik, hogy az elmúlt időszakban legalább egy életterületen sorozatos kudarcok értek. Függetlenül attól, hogy te próbáltál türelmes lenni, és próbáltad elfogadni a dolgokat, hogy jó, hát akkor ez így történik, én megértem, oké, hogy ez nem jön össze, de ezek mégiscsak kudarcok voltak. És most azt mutatják a lapok, hogy történhet valami olyan, ami ezt a kudarcot megjutalmazza, vagy ezt a kudarc élményt megjutalmazza nálatok, méghozzá úgy, hogy a kardok királynőjével a tisztaság, az őszinteség, a valódi háttérdolgok felismerése által lesz ez a jutalom, vagy élhetitek meg kvázi jutalomként ezt a korábbi időszakot, amit hát, mint ahogy a lap is mutatja, fekete. Szóval nagyon sötétnek éltétek meg. És ezek a felismerések, ezek az őszinte szembenézés, ami most ezt kiváltja, ez egy olyan dolgot eredményez, így a halállal, ami bennetek egy nagy átalakulást, egy nagy transformációt eredményez. Annak szemszögéből, hogy hogyan élitek meg, vagy hogyan éltétek meg azt a bizonyos eseményt. Lehetséges, hogy ráláttok egy másik szemszögből, egy magasabb szemszögből erre az egész eseményre, amit ti ilyen nagyon nehezen éltetek meg, és rájöttök arra, hogy lehetett volna azt másképp is kezelni. És ez ilyen villanásszerű, itt a gyorsaság lapjával, ez egy ilyen villanásszerű felismerés élménye lehet azoknak, akik ezt az 1-es csoportot választották. Tehát nem is biztos, hogy abban a pillanatban tudatosulni fog bennetek, hogy ez a felismerés megtörténik. Sokkal inkább én úgy érzem, hogy ez a halállapjával ennek egy hosszú távú következménye lesz. Tehát lesz egy olyan villanásszerű esemény, ami később realizálódik a fejetekben, vagy a gondolataitokban, az érzéseitekben, hogy ez összefüggésben van azzal a kudarccal, azzal az eseménnyel, de a lényeg az, hogy itt és most fog megtörténni valami olyan, aminek hosszú távú következményei lesznek. Úgyhogy számotokra
egy nagyon ígéretes 48 órát mutatnak a lapok, és tulajdonképpen ennek az a lényege, hogy ha van ilyen élethelyzetetek, amiben úgy éritek meg, hogy kudarcot éltek meg, akkor ez az üzenet, ez arról szól, hogy hamarosan megértitek, hogy miért kellett azt átélni, hamarosan megértitek azt, hogy milyen célt szolgált az a megtapasztalás, megélés nektek, és ez olyan gyorsan fog történni, hogy igazából akkor is ott nem is fogtok ráeszmélni, csak sokkal később. De mindenképpen valami olyan kiváltója lesz, ami összefüggésben van azzal, hogy szembe mertek nézni magatokkal, szembe mertek nézni az élethelyzetetekkel. Úgyhogy köszönöm szépen, hogyha itt voltatok, megnézitek. Köszönöm, hogyha lájkolsz, feliratkozol, ha megosztod a videót és a véleményedet. És kívánom, hogy ezt így ilyen pozitív élménnyel éljetek meg, mint amit én most érzek, hogy ez milyen felszabadítólag fog rátok hatni. És minden jót kívánok mindannyiótoknak, sziasztok! Jó, akkor lássuk, hogy akkor a 2-es csoportot választók számára mi érkezik a következő 48 órára. Mi az, ami számukra megmutatnak a lapok. Lássuk, mit mutatnak a 2-es csoportot választók számára a következő 48 órában. Kijött a kardok 8-as, az érmék 8-as, az érmék ásza, az érmék 9-ese és a kelyhek 7-ese. És ez alapján nekem az jött itt menet közben, hogy közületek nagyon sokatoknak van olyan gondolata, olyan meglátása, amivel tudjátok, hogy korlátozzátok, megakadályozzátok sajátok magatokat az előbbre jutásban, az élet különböző területein. Lehet ez a párkapcsolat, de lehet a munka területén, karrier területén is. Ugyanakkor, mivel ezt tudjátok, hogy ilyen önkorlátozó gondolataitok is vannak, elkezdtetek rajta dolgozni. És nekem az jön most ezekből a lapokból, hogy a következő 2 napban ennek valamiféle jutalma érkezik meg az érmék ászával. Az univerzum, az égiek, ki miben hisz, egyfajta ajándékot hoz számotokra, egy olyan ajándékot, ami hosszú távon határozza meg majd az életeteket, és ez az ajándék a földi 3D-s életetekben egészen tapintható és érzékelhető lesz, hiszen az érmék 9-esével a jólét, a bőség körülményeit mutatja. Úgyhogy amire figyelni kell viszont a végén a kelyhek 7-ese. És ez egy ilyen figyelmeztetésnek érzem én, hogy nyugodtan örüljetek annak, hogyha jön az életetekbe egy különleges lehetőség, egy különleges ajánlat, ami tényleg már ránézésre is a bőség ígéretét hordozza magában. Csak arra kell figyelni, hogy ha több választási, vagy több területre is érvényes ez az ajánlat, vagy több területen is megjelenik egy ilyen ajánlat számotokra, akkor melyiket válasszátok el?
külön kell választani az ocsuta búzától. Én nekem most ez jön ebből, mert hogyha megnézitek itt ezt a Kejhek hetest, itt van, ahol a győzelmet mutatja a kelyhely, van, ahol a kígyót, van, ahol egy várat, van, ahol az örömködést, de a többségében a negatív lehetőségeket, tehát a negatív kimenetelt mutatják a kelyhek, úgyhogy ezért figyelemfelhívó ez a kirakás is, hogy ha érkezik valamilyen ajánlat az életetekbe, és láthatóan vagy érzékelhetően ennek pozitív hozadéka van, vagy lesz, akkor legyetek körültekintőek, és vizsgáljátok meg, hogy csak pozitív hozadéka lehet, vagy lehet negatív is. És akkor, ha lehet negatív is, akkor próbáljátok meg azt konkretizálni, és mindent letisztázni, mert látszik, hogy azért ti nagyon alaposok vagytok, nagyon is körültekintőek vagytok, nagyon is tisztában vagytok azzal, hogy minden dolog akkor lesz tökéletes, vagy akkor kapjátok meg érte a megfelelő számotokra a legmegfelelőbb eredményt, hogyha abba beleteszitek a munkát, és itt a munka most erről szól, hogy ismerjétek fel, hogy melyik a jó irány, vagy milyen rossz lehet, vagy milyen hátsó szándék lehet itt mögötte. Szóval ez, ami a következő 2 napban lehetséges a számotokra. És én köszönöm szépen, hogy itt voltatok. Köszönöm, hogyha megnéztétek. Köszönöm, ha lájkoltok, feliratkoztok. Megírjátok, hogy mi az, ami a ti helyzetetekben ebből megvalósulhat, és hogyan. És kívánom, hogy mindannyiótaknak sok ilyen érmékásza lehetőség érkezzen az életében, mert ez egy nagyon pozitív, nagyon jó lehetőség. Úgyhogy minden jót kívánok, sziasztok!